3 mondat, hogy te is tuti jól használd, ász vagy ven kerül a mondatba. Ász vagy ven, amikor. Na de melyik mikor? Als ich ein Kind war, hatte ich ein rotes Fahrrad. Amikor gyerek voltam, volt egy piros biciklim. Amikor gyerek voltam, egyszer a múltban történt a dolog, hiszen egyszer voltam gyerek. Immer, wenn ich krank war, hat mir meine Oma eine Suppe gekocht. Mindig, amikor beteg voltam, főzött a nagyim egy levest. Mindig, amikor. Múltban történt, de többször. Immer, wenn ich zu meiner Oma fahre, bekomme ich Schokolade. Mindig, ha a nagyimhoz utazok, kapok csokit. Ez már jelenbe vagy kicsit jövőre való hatással működik, viszont itt is benne van a többszöriség, vagyis mindig. Mindig, rendszeresen, when, egyszer múltban állsz. Szerintem ez egy könnyű szabály. Jegyezd meg. Írd nekem példamondatot, hogy jól tudod-e használni. Ha szeretnél több információt, akkor pedig kövess be az oldalamat.